Akkor mehetünk, ugye? Igen. Jó. Igen. akkor קיצור שולחן ערוך, הליכות בשר בחלב. A téma, hogyha valami egy edényben van a kaja, és kívülről tud-e ízt kapni a benne levő kaját. Nem maga a kaja érintkezik az étellel, hanem tehát a fazék. Mondjam héberül, és akkor utána magyarul, vagy próbáljam egyből magyarul? Ahogy Tessék? akarod. Jossi, mindegy? Mindegy. Tehát áll a tűzön a fazék, és vagy akár nem a tűzön van, de még forró, tehát főztek benne, és levették, már lehet, hogy levették a tűzről, de még forró. Ugye amivel főztek, azt úgy hívjuk, hogy klírison, vagyis az első edény még nem lehet áttöltve másba, tehát a legforróbb szinten van, és mondjuk húsos étel van benne, és húsos étel van benne, akkor és kívülről ráfröcskölt tej a fazékra, a fazék külső falára. Hogyha ez a tej, ami ráfröcskölt hideg, akkor azt mondjuk, hogy van egy ilyen alapelv, hogy a tágával, vagyis ami alul van, az kerekedik fel, tehát annak az ereje nagyobb. Tehát, hogyha valamit főzünk, és erről már volt szó korábban, hogy mondjuk alul van tehát a fazékba föl mondjuk a teljes, és akkor ráműlik a hús, vagy beleesik egy hús, mivel az alsó volt a forró, akkor a felső, ami beleesett, az teljes egészében tréflé fog válni. És hogyha a felső a meleg és az alsó hideg, akkor az alsó kevésbé befolyásolja az alsót, akkor csak egy héjnyit kellene levágni. Tehát ez a különbség. És akkor most ezt azt mondja itt a fazéknál, amikor kívülről fröcsköl rá, hogy ez olyannak számít, hogy ugye ez van a tűzön, ez a meleg, כיוון שאנו חוששים שמא החלב נבלע בדפנות נכנס לפנים לקטירה, לכן אם אין פישישים ותבשיל כנגד החלב, הכל אסור. Mivel ez az alsó a meleg, ez a súlyosabb eset, ezért, hogyha nincs 60-szor annyi az étel, a főtt étel nem 60-szor annyi, mint a tej, tehát viszonylag sok tejfölcsökölt rá, vagy kevés az étel, a húsos étel, akkor minden tréflivé fog válni. És hogyha viszont a főtt étel, tehát a húsos étel, ami fő, ugye a fazékban van, jesbetapsír sisim kineged a háv, tehát 60-szor annyi, mint az odafröccsenő tej, akkor meg van engedve az ételnek a fogyasztása, meg van engedve, de magát a fazekat ki kell kasarolni. Ennek az az oka, hogy attól tartunk, hogy nem érte, tehát nem, az a tejíz nem hatolt át teljesen magába a húsos ételbe belőle, Valulle hipalet lifnim, tehát egyelőre még benne van a fazék falában a tej, és attól tartunk, hogy a későbbiekben, a következő főzésnél bele fog menni a húsos ételbe. Hát ugye ez egy húsos fazék, és legközelebb, amikor olyan húsosat fogunk főzni, akkor fog belemenni a tejíz, ezért muszáj kikasarolni a fazekat. Ugye forró, tehát bele kell, lehet, hogy később fogja részletezni, hogy hogyan kell kasarolni, de alapvetően, hogy beleteszünk forró vizet, hogy túlbogyogjon, és illetve igazából nem, az a kis fazék, az úgy van, hogy ha van nagyobb fazék, akkor nagyobb fazékkel kell rakni a kisebb fazekat. Csak akkor van gond, amikor a legnagyobb fazékunkról van szó, szóval nem lehet még nagyobb fazékba belerakni. Jossi, valamit szeretnél ezt hozzátenni, hogy hogyan működik? Nem, hát ez amit így tanultuk, ez pontosan, amit mondasz. Aha.
ואופן זה חמור יותר חלב שנשפך הגדירה מבחוץ מאשר חלב שנשפך ישר לתוך התבשיל של הבשר. Ebből a szempontból súlyosabb az az eset, amikor a fazékra fröcsög rá kívülről a tej, mint amikor egy húsos ételbe folyna bele maga a tej, mert a tej, ami egyenesen az ételbe ömlik bele, a húsos ételbe, hogyha van 60-szor annyi, tehát a húsos étel, hogyha 60-szor annyi, mint a belefolyó tej, akkor minden meg van engedve. Tehát a hús az továbbra is kóser hús, a tej az feloldódott, és a fazék szintén kóser marad. De kíván, a halab nitbatel, mivel hogy a tej olyan kis mennyiségű, hogy 60 nagy része az egésznek, ezért Sebarottabb Sebaktira, Haré, Hukeilu, Avad min haolam. Ezért olyannak számítjuk, hogy eltűnt a világból. Tehát már nincs, megsemmisült a tej. És miért nem lesz a fazék tréfli? Mert odáig nem jut el, szóval magába az ételbe folyott bele a húsos, mondjuk itt húsos sóletről van szó, és azt érte a 60 részél kevesebb tej, ezért a fazékig el sem jutott az a tej. A vásin spachalávimra hozzá, hogyha kívülről ömlött rá, akkor attól tartunk, hogy benne marad a fazék falában. És és akkor a húsos fazék falában ott lesz a teljes íz. Hogy kell eljárnunk, hogyha a fazék, ez a fazék, vagy valaki szeretne olvasni, vagy folytassam? Ja, majd jelentkezzem, valaki szeretne olvasni. Tehát hogy kell eljárni ezzel a fazékkal, amire ráömlött a falára kívülről a tej? Különbség van olyan eset között, hogy tehát van a fazék, mondjuk a fazékban bizonyos magasságig van a húsos főtétel, és hogy milyen, mondjuk azt, hogy ez a fazék, mondjuk eddig a mintáig tart benne a húsos sólet, és akkor az a különbség lehet olyan eset között, amikor ide fröcsögött a tej kívülre, vagy magasabbra, tehát olyan helyre fröcsögött rá, ahol már nincs azzal szemben húsos étel. Lemaság téráséim le, adhatcia. Tehát például, hogyha félig van tele a fazék, és ettől a felező vonaltól lejjebb folyott rá a tej, akkor ezt úgy hívjuk, hogy a keneged a tapsír, ezt úgy hívjuk, tehát a étellel szemben, tehát étel szintjéig tartóan fröcsögött rá. És hogyha felező vonalnál feljebb fröcsögött rá, akkor azt úgy hívjuk, hogy se ló keneged a tapsír, vagyis nem az étellel szemközt, vagy amellett fröcsögött rá. És akkor most fogja részletezni, hogy mikor van jelentősége annak, hogy ide fröcsög, tehát alulra vagy felülre fröcsögött. Hogyha keneged a tapsír, tehát addig a szintig, ahol még van étel, akkor annak ellenére, hogy ebben a húsos ételben van 60-szor annyi, hogyha összehasonlítjuk az oda fröcsögött tejjel, akkor a húsos étel 60-szor annyi, akkor meg van engedve, hogy, tehát akkor is, hogyha Afsés betapsil pisisim, jötter, mint a halab betapsil mutár, és maga az emiatt a húsos étel ehető, tehát kóser marad, mert 60-szor annyi, mint a ráfröcsögő tej. Mégis figyeljünk arra, és igyekezzünk, hogy azonnal egyszerre öntsük át a fazékból ezt a húsos ételt egy másik fazékba, és úgy öntsük,
hogy lojjára minnát szádsabon is vág. Ne arra mondjuk az egyik oldalára fröcsögött rá, mondjuk ha ez a fazék is ide fröcsögött rá, akkor úgy töltsük ki, hogy innen, tehát így ilyen irányba öntöm, tehát ne érje, tehát minél hamarabb eltávozzon attól az oldaltól, ahol ráfröcsögött kívülről a tej, és akkor átöntjük ezt a húsos ételt egy másik fazékba. Tehát akkor másik oldalról öntjük. Miért csináljuk ezt? A tám leze, mi somsele, hát átkama sebsár. Amennyire csak lehet, oda kell arra figyelnünk, hogy amennyire csak lehet, hogy még akár egy kis tejmennyiség is, igaz, hogy sokkal kevesebb, mint 60 rész, ne följön együtt a tejjel, és ezért figyeljünk arra, mert igazából, hogyha most ráfröcsögött, akkor ott van a tej, kívül ott van a fazékon a tej, és főzzük tovább ezt a mondjuk húsos róletet, akkor igaz, hogy kevesebb, mint 60 rész, mégis főzzük. Igaz, hogy nem tréflizzük el, de mégse csináljunk ilyet, hanem azonnal öltsük át. Jó, élezés sémadány lopja pea, és hogyha nem telt annyi idő, hogy ez így belebugyogott volna, tehát belehatolt volna ez a tej, a halabina dofen bele az ételbe, akkor így már nem lesz gond. Tehát, hogyha azonnal átöntjük, akkor nem lesz gond. Mint itt a lapok alján mindig van, hát sokszor vannak források, és a megértéshez mondjuk nem kell feltétlenül elolvasni, de mondjuk itt például itt azt írja, hogy hogyha például egy kis mennyiség ebből a tejből már bekerült, behatolt, akkor is segít ez az, hogy kiöntjük azonnal ezt a húsos ételt, hogy továbbiakban nem menjen befelé a tejéz, mert minél kevesebb menjen be, annál jobb. Közben nyugodtan állítsatok meg bármikor. Tehát bár nagyon oda kell figyelni, hogy amikor öntjük ezt a fazéknyi ételt, és kiöntjük ebből a fazékból, egyszerre, tehát egy öntésre öntsük ki, és tehát minél gyorsabban eltávolítsuk. Ez azért van, mert hogyha lassanként, tehát fogjuk a fazékat, és így kicsit locsogtatjuk nem egyszerre, akkor attól kell tartanunk, hogy a tejíz, ami kiment a tejből, és ugye behatolt már a tej íz a fazék falába, niflátachráv minhadoffen letapsír, hogy de ugye már a falába már belekerült, és akkor most belemegy a tejíz a húsos fazékba, a főtételbe, és sásekvár lóhaja betapsír sebektérá, pisisim kinek doveneszár hatapsír. Tehát ugye ezt mondtuk, hogy annak van a jelentőségben, hogy 60-szor annyi az étel. És hogyha egyszerre kiönti, akkor jó, de hogyha nem egyszerre önti ki, hanem egy kicsit kiönt, a külső tejmennyiség, ami a falra ráfröcsögött, az ugyanannyi marad. És hogyha mondjuk kiöntöttem a 2/3-át, vagy a felét, és most már ha összehasonlítjuk a húsos ételnek a mennyiségét a tejjel, akkor most már nincs 60-szor annyi, mert már kevesebb kaja maradt a fazékban. És akkor ez a kevés, hogyha nem egyszer öntöttem ki, hanem több részletben, akkor ez a belső fazékban visszamaradó kevés húsos só lett tréflivé vált. Mert mondjuk már, mit tudom én, volt először 5 liter sóletem, és mondjuk valaki rákent 1 deci tejfölt mondjuk rá, ez rosszul mondtam a méretet, mert az már alapból kevesebb, mint 60. De mondjuk 6 liternyi húsos főtétel van, és akkor 1 decinyi mondjuk sajtot valaki ráken, vagy 1 decinél kevesebbet, az még jobb, rákent a falára, akkor ugye ez nem lett tréfli az étel, de hogyha öntjük kifelé, akkor, és benne hagyunk valami nagyon keveset, akkor az már annyira kevés, hogy nem
hogy ahhoz képest a külső tejmennyiség az már több mint 60 részt eltréfizheti. Ezért, hogyha valaki nem áll módjában, hogy kiöntse a húsos ételt, egy másik fazékbe átöntse egyszerre, teljesen egyszerre, egy öntésre, vagy kétséges számára, hogy képes erre, hogy egyszerre kiöntse, mondjuk nem olyan erős a karizma, hogy meg tud fogni egy nagy fazekat, és át tudná egyszerre önteni, akkor mi a teendő? אם יוכל להראות הכל בבת אחת ממש. Tehát akkor az a teendő, hogy megvárja, hogy kihűl ez az étel. Igaz, hogy azt mondtuk, hogy ideális esetben öntse ki azonnal egy másik fazékba, de tudjuk, hogy ő tudja magára, hogy erre nem képes. Nem képes egyszerre átönteni. Akkor várja meg, hogy kihűl, és miután kihűlt, akkor már kiveheti belőle. Mivel, hogy akkor már hideg, akkor már nem kell attól tartani, hogy a fazék falában leledző tejíz bele hatolna, átszivárogna a tejíz a húsos ételbe. És akkor ahogy akarja, merőkanállal, vagy kiskanállal, vagy nagykanállal kiveheti, ha már hideg, és akkor megeheti. Abban az esetben, hogyha kevesebb, mint 60 annyi volt a tej. Hogyha úgy ömlött a tej, hogy a fazéknak a magasabbik részére ömlött rá, tehát nem arra a szintre, ahol a étel található lenne magasabban, akkor Avsegám beoffenzett dájse ilyetap sírpisisim kinegede halál. Ha 60-szor annyi az étel, a húsos étel, mint a rá ömlő tej, tehát a kaja az kóser marad, bekolofén és omrim, és akkor ez rák im lo alá tapsír arotteach alamakom הריקן שבו נבלע ויפעפע עליו, אבל אם על ידי נענוע קטרה או על ידי הרתיחה שעלו עתה יעלה התבשיל הרותח לשם, שוב לא יועיל מה שיש בתבשיל פי 60 כנגדו, כנגד החלב, אלא צריך שיהיה פה 60 פעם 60 יותר מאשר החלב. Szóval alapvetően normál esetben, hogyha nem emelkedik a főzelék szintje, a húsos főzelék, vagy húsos sólet, vagy vannak a szintje, akkor kóser maradna a benne levő húsos sólet, de attól tartunk, hogy az lehet gond, vagy legalábbis egyes vélemények szerint, hogy van olyan vélemény, hogy csak akkor marad kóser benne levő étel, hogyha nem lötyög úgy az oldalán, a fazék falán, mondjuk így valaki keveri a fazékban levő sóletet, és akkor valamennyit fölcsúszik ott az oldalán, fölemelkedik, de csak nem az egész emelkedik föl természetesen, mert csak egy keveréstől a szélén. És a keveréstől a szélén egy vékony rétegnyi húsos sólet találkozik egy tréfli teljes fazékfallal, és akkor annyi tejet fog kapni ez a sólet mennyiség, hogy eltréfliződik. Ezért, hogyha így főz, tehát olyan magasra fröcsögött a tej, és tehát magasabbra, mint az étel, és így keverik ezt a fazékban a ételt, akkor emiatt azt mondjuk, hogy nem elég az, hogy 60-szoros mennyiség legyen a fazékban, 60-szoros mennyisége legyen a teljes szemben a fazékban található húsos ételnek, hanem 60x60. 60x60, és azt hiszem ez lehet, igen, 3600, úgy kell megérteni, hogy
hogy mivel ez a kis mennyiségű sólet, ami ott fönt eltréfliződött, visszafolyik, ezért, és az már tréfli, hogyha ez a visszafolyó sólet most ez kevesebb, mint 60 nad része, vagyis több, mint 60 nad része a nagy sólet mennyiségnek, akkor eltréfli az egész nagy mennyiségű sóletet. Ezért van ez a nagyon biztonsági, nagyon magas szám, hogy 3600, mert hogyha annyi van, akkor akármennyi folyott, tehát a keverés során, ha valamennyi oda fölmegy, az egy kis része. Az olyan kis része, hogy hogyha visszafolyik utána, akkor az már 60 résznél kevesebb lesz. Az maga, azt akarjuk, hogy kóser maradjon az, ami oda fölmegy, ezért 60, és akkor még 60-szor annyi, hogy az ne térfrizze az egész visszaeső részt. Ennek mi a forrás egyébként? Hozzá a forrásokat. Van, aki azt mondja, a Sáh azt mondja, hogy amit mondanak, hogy 60x60, ez nem kimondottan 60x60 kell ez alatt érteni, nem pont 3600-at, hanem úgy kell ezt érteni, szóval nem, még tovább szigorítja a dolgot. Nem pont 60x60, hanem 60x61. Tehát még magasabb a szám, akkor 3660, és így paszkenol a Chochmat Adam is, és a Yad Yehuda is. Szóval egy érdekes, ilyen magas, nagy mennyiségű sólet kell az, hogy ez kóser maradjon. És még azt is írták a döntéshozók, a pojszekok, hogy amikor a tej ráömlik a fazékra, nem, de olyan magasra ömlik rá, hogy tehát magasabban, mint a benne levő húsos étel, akkor ebben az esetben én lárottatott a psilminek térábbe odám rotchim. Ne öntsük ki ebben az esetben a forró húsos ételt a fazékból, amíg még forró, mert akkor pont attól fogunk tartani, hogy ahogy keverjük és tehát ahogy öntjük, ahogy mozog a benne levő húsos étel, ugye lehetebb csillem a komsenivlá, attól tartunk, hogy odáig fölmegy a kaja, oda fog jut, igaz, hogy mondtuk az előző esetben, hogy a másik oldalon öntsük ki a fazekot, de most mégis attól tartunk, hogy oda érne az étel, a húsos étel, ahol eltérfőződött a fazék, tehát ahol a tej van, ahova behatolt a tejíz, oda fog érni most a húsos étel, és emiatt nem lehet, nincs más választásunk, mint hogy megvárjuk azt, hogy Bemjadetes, azonnal oltsuk el a tüzet, mert ahogy az előző esetnél, amikor alulra fröcsögött rá, akkor azt mondtuk, hogy azonnal töltsd ki, mert igaz, hogy kóser maradt az étel, mégis nem főzünk ilyen szinten sem főzünk teljes fazékban húst, ezért azonnal öltsük ki. Most ebben az esetben nem ezt mondja, mert pont, hogy az lenne a félelem, hogy eltréfiződik. Tehát nem mondja azt, hogy kiöntsük, hanem oltsd rá a tüzet. Ha eloltod a tüzet, akkor nem fog fölemelkedni, nem fog följebb bugyogni, hát amennyire csak lehet, nem fog lealul marad, kérdése lojál eltapsil, a komarékán, nehogy kifusson el, vagy fölbugyogjon odáig, arra a szintre, ahol a tejjel találkozna, és akkor addig vár, amíg ki nem hűl, és miután kihűlt, kiveszi, már nyugodtan, ahogy akarja, kiveszi a húsos ételt a fazékból. Szükség esetben, például péntek van, és mindjárt bejön a sábesz, és már nincs időnk arra, hogy másmilyen ételt újabb kaját készítsünk, vagy jönnek a vendégek, mindjárt itt vannak, és nincs más módunk,
nincs arra módunk, hogy megvárjuk azt, hogy kihűljön a fazék és az étel, akkor ilyen esetben megengedik azt, hogy kiöntsük ebből a fazékból a húsos kaját, amíg még forró. Tehát, hogy már meg be is jöttek a vendégek, és már le is ültek az asztalhoz, és csak ez már meleg a kajám, de nem azt hisz, az előző eddigiek alapján az lenne a megoldás, hogy most megvárom, hogy kiül, és akkor utána újra megmelegítenék, de már várják a tálalást. Akkor mi a teendő? Tehát ilyen esetben eltekintünk attól, hogy nem szabad kitölteni még melegen, de két dologra oda kell figyelni. Egyik az, hogy arra a részre azt a részt a fazékban ne érje az étel, ahol kívül ráfröcsögött a tej, és ahol behatolt a tej a fazék falába. És a másik dolog, amire figyelni kell, hogy amikor kiöntjük a fazékból az ételt, egyszerre öntsük, ahogy ezt már a korábbiakban tanultuk. Szóval még egyszer, tehát akkor ez, hogy meg kéne várnunk azt, hogy kihűljön, ezt olyan esetre mondjuk, amikor felülre fröcsögött a tej, de még ebben az esetben is eltekinthetünk ettől, hogyha szükség eset van, csak mindenképpen oda kell arra figyelni, hogy egyszerre öntsük ki. És még azt mondja a sáh, hogy nem kell várni, csak a fazék másik oldalán töltsük ki a húsos ételt a fazékból, és a Chochma Adam is ezt mondja. És az egyértelmű, hogyha nem egyszerre öntjük ezt az ételt ki, hanem kis öntésekkel öntjük ki, vagy nem, akkor mindenképpen attól kell tartani, hogy a tejíz, ami már behatolt a fazék falába, be fog kerülni a húsos ételbe. És hogyha a húsos étel forró és feljebb került, tehát eljutott arra magasabb szintre, a keverés által, vagy a főzés, maga a főzés által, tehát odáig forrt és kezdett bugyogni és kifutni, vagy egyszerűen emelkedett a szintje, és eljutott addig a magasságig, ahol behatolt a tejíz, vagy amikor öntöttek ki az ember a húsos ételt ebből a fazékból, azon az oldalon, ahol behatolt a tejíz, akkor erről a dolgról már írtuk azt, hogy ebben az esetben nem fog az segíteni, hogy 60-szor annyi a fazékban található húsos étel 60-szor annyi, mint az a tejmennyiség. Alapból ez nem segít. Omnám besáltat hák, de hogyha szükséges állapot van, Oladám, vagy nagyon szegény emberről beszélünk, aki számára ez a fazék, sólet, hogy fazék, pörkölt, vagy akármi húsos étel nagy anyagi veszteséget jelent, akkor van mód rá arra, hogy könnyítsünk, még ilyen esetben is, ebben van kire hagyatkozni, hogy azt mondjuk, hogy 60-szor annyi a húsos étel, mint a ráfröcsögött tej, és igaz, hogy ott töltjük ki, és igaz, hogy érni fogja azt a részét a fazéknak, ahol ráfröcsögöttek el, de mégis van kire hagyatkozni, és akkor itt idézett akikre lehet hagyatkozni. A Hazon is írja, hogy a táz és a sáh szerint akkor lehet csak könnyíteni szükség esetben,
És tehát a tázisra szerint nem könnyítünk minden esetben, hogyha szükségállapot van, csak akkor elelárott, se lölkenegezem a komsnibla, az elvárják, hogy a másik oldalon öntsük ki, de hogyha azon az oldalon öntötték ki a fazékba az ételt, ahol elnyelt a fazék fala a tejet, akkor esetben nincs módunk arra, hogy könnyítsünk. Szóval, hogyha beolvassuk itt a részleteket, azért nem olyan egyértelmű ez a hogy lehet könnyíteni szegény ember számára, de azért látjuk, van olyan vélemény, fontos vélemények, akik azt írják, hogy azért, ha azon az oldalon töltöttek ki, ahol van a teljes étel, akkor nem lehet könnyíteni. És a Primagadim is ezt írta, és szólt hozzá a forrásokat. És még egy dolog, amit írt, hogy péntek vagy nagy anyagi veszteség esetén lehet könnyíteni, és megengedjük, hogy a másik oldalon töltsük ki. De még egyszer fontos akkor, hogy melyik oldalon töltjük ki, és ne azon az oldalon töltsük ki semmiképpen. Mondjuk itt még folytatja itt a részleteket, de talán így az nem annyira fontos, így amit tanulásunk számára, hogy belemenjünk a rábézetekbe, csak így gondoltam, hogy belenézek. Most egy új rész kezdődik. Álljunk itt meg? Vagy folytassuk még? Szerintem álljunk meg. Előfordulhat ilyen különben, hogy a teljes meg úgy összetalálkozik, mert azért egy nagyon kóser helyen külön helységben vannak, tehát ez... Külön helység az mondjuk a nagy üzemben mondhatsz ilyet, de általában magánembereknek nincs két konyhája külön. Hát nincs, igen, tehát úgyhogy ez magánházakban fordulhat elő leginkább, mondjuk nagyobb üzemekben általában nincs is mind a kettő. Tehát nincs olyan, hogy sok helyen csak teljes, vagy csak húsos, de otthon mind a kettőben, és én már konkrétan hallottam olyan esetről, nagyon durvának hangzik, de ilyenek megeshetnek, hogy valaki sóletet készített, és nem tudom milyen receptet használt, de margarint akart belerakni a sóletbe, furcsa, de ugyanolyan csomagolása volt a margarinnak, mint a sajtnak, és azt vette észre, hogy a sóletben nyúlik sárga, szóval valami, nem látható, kiderült, hogy ez nem margarin volt, hanem sajt. Ez valaki, akit ismerünk, megtört. Szóval megtörténhetne, meg talán, hogyha gyerekek is vannak otthon, összekeverik a dolgokat, de meg mondjuk tényleg az is, hogyha valaki megteheti a saját konyhájában, hogy úgy rendezi be a konyháját, hogy mondjuk 2 tűzhelye van, mert mondjuk a tűzhelynél előfordulhatnak gondok, hogy fröcsög az egyik kaja a másikra rá, mondjuk bizonyos dolgok kimondottan sokat fröcsögnek, mondjuk valaki rántott csirkét csinál, és akkor az olaj spriccel mindenfelé, és akkor valaki pont ott van mellette a teljes fazeka, mert közben a családnak egy másik tagja pont azt akarja csinálni, vagy azt teszi, vagy elfelejtették eltenni, és ráfröcsög. Úgyhogy igen, hát mondjuk például akkor biztos, hogy ilyen oda kell figyelni, hogy ne csináljon valaki, ne rántott csirkét készítsen, miközben mellette ott fő a tejbe gríz. Jó, oké. Oké. Hát köszönöm szépen akkor. Mi is köszönjük, és a jó gyógyulást továbbiakban. Ja, mindenkinek jó szív, mindenkinek jobbulást. Köszönjük szépen. Akkor Brinedere jövő héten akkor. Oké, Skályák, köszönjük. Köszönjük. Sziasztok. Sziasztok. Sziasztok.